Szevasztok, én Sorax vagyok, és itt van velem Lexort Péta. Goat Gamer. Igen. Sziasztok. És ebben a videóban PD-jezni fogunk, és neki telt pisztolyra, nekem meg nem. Szóval... Nem pisztolyra telt, hanem ilyenre. Na hát akkor neked olyanra telt. Nekem megvan az összes fegyver. Amúgy ez PD2 demo. Na, vedd fel azt a hülye zsákot. Felveszem. Utána. Overkill-em játszunk, mert hát mi ne? Ő noob, én vagyok a menő. Te meg azt igen, még egy 6 tompítózasotálja. Nem tehet nekem, én Sorax vagyok, izé. Nem tehet nekem, én Sorax vagyok, izé. Onnan fognak jönni majd a izé, az FBI-osok. Vagyis hát nem tudom. Ragnar fúrót. Ide? Oda. Ragd le. Nem ide, te nyomóra van. Ne. Oda. Ne vigyál! Gyere. Ragd le. Te. Hallod? Oda. G. G. Dobd le. Na, fedez. Ott egy kamera! Ne! Hagyjad, már észrevett. Mondom, lederáltunk mindenkit. Na, jönnek most az FBI-osok? Csicskák? Tényleg én fel tudom ezt tudni. Én loggolok. Ja, nézzétek már milyen csicska. Hallod? Kinyitom az ATM-et, gyere, szedd ki belőle a kért, jó? Oké? Aha. Gyere. Az ATM-ből amúgy... Hogy jönnek az FBI-osok? Csúnyák. Ebbe nagyon sok pénz van, szedd ki. Nekem nem kell, szedd ki. Melyikkel szedik ki? F. Fedezze. Na hát ez jó lenne. Szedd már ki. Oda mész. Látszik, én vagyok itt a pro. Ki kell ezt is. Vigyázz. Én szedem őket. Most szedd ki. Várjál, még ne, ki kell szedni. Vigyázz. Szedd ki. Szedjem Várjál. ki. Igen. Ebből. Jó, megvan. 20, 230. Most szedd ki ebből. Süket. Süket. LOL. Oltás. Ja. Hey, takarodjatok! Jó! Menj. Jogi, megölöm őket. Oh, help. You're hurt. Most gyertek. Ha én helpellek, hát látod? Brrr. Nyugi, van gépfegyverünk, ami fedez. Hát az megölt. Ez fedező fegyver. Örülök annak. Ott jönnek a cigányok, befele az ablakon. Ők itt a rajongóink. Júj, a rajongók meg akarnak ölni, irigyek! Gyere ide! Biztos irigykednek a sok szubom miatt. De sok van, 2, na. Ja. Testvérem, I am a big host. Biztos az egyik a mamám volt, a másik pedig a anyám. Na. Na figyeljél. Itt van aki. Ott, itt próbálj. Itt jönnek a cigányok, az irigyek bejönnek. Látod? Lövi. Zsors. A száját. Jó, hát ki vagy te? Mi vagy te? Mi jössz? Nekem is kell olyan rúd. Take cover, jó, take cover. Hova? Jó, fedel. Segítség! Megmotoznak. Annyi? Testvérem. Gyerekek, én vagyok itt a második legjobb. Kifogyott a lammon. Jogi, nekem is fogyik. Nem, megrázott. Vigyázz, hátadnál, egy csicsak. Robbant a bomba, amit meredtem.
Mint te ott szarozkodsz, én kilövöm a lábát. Gyere, gyere! Gyere, gyere! Szép volt, biztos. Le fogok esni, segíts fel! Reignite-od! Ó, ennyi! Kiújt! Na hát ez jó volt. Hát akkor annyi lett volna ez a videó, ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel, nem sokára jövünk a következő résszel. Sziasztok! Hallod?